Készítsünk el ebben a videóban egy kemexet. Kemexet 1941-ben egy német vegyészmérnök találta fel. A kemex elkészítéséhez szükségünk van egy mérlegre, egy stopperre, magára az eszközre, egy hozzávaló szűrőre, egy lehetőség szerint egy hattyúnyakú kiöntőre, szűrt vízre és egy csomag kávéra. A kemexnek az egyik sajátossága, hogy a filterje az egyik felén három, másik felén pedig egy rétegű, így erre figyeljünk, amikor meghajtjuk a papírt. A három rétegű papírnak köszönhetően tisztább ízű kávét kapunk végeredményként. Első lépésként itt is át fogjuk áztatni a papírfiltert vízzel, hogy kimossuk belőle a rostokat, és a kávénknak ne legyen papíros ízű. Ezt a vizet nyugodtan le tudjuk önteni alóla, anélkül, hogy a papír újra vizeződne. Középre beleöntjük a kávét, utána előáztatjuk, majd utána én kétszer öntöttem föl a kívánt mennyiségig. Amikor elkészült a kávé, a papírfiltert egyszerűen csak kiemeljük belőle. Egy kicsit összekeverjük, majd utána fogyasztjuk. Egészségetekre!